Itt vagyunk a Borderen, 1-1 ez a széria, a Nevermore Gaming és a Nice Gaming között. Köszöntünk újra mindenkit az Esport 3 TV-n. Én Bercivék, itt van velem Eden B, és nézzük a bannolt operátorokat. Avagy nem, úgyhogy, és hát nézzük a bannolt operátorokat, csak... Nézzük, igen. Ádám megcsúszott, postán hordják hozzám az ő hangját, nem pedig Teamspeak-en, és hát Borsodban, mire kiér Székesfehérvár környékéről, Gárdonyból, ha jól gondolom. Ajaj, hát majdnem. Mellélőttél olyan másfél kilométerrel. Nagyon rossz vagyok. Akkor csak focizni jártál oda. Tehát. Lassan ér ide a hangja, Ádám, az a baj. Mindegy, igen. Borderen járunk, Maverick és Thatcherban, védőoldalról pedig Valkyrie kerül ki ezúttal is a Nevermore részéről. A Neverborn-nál ez ilyen tipikus ban ez a Valkyrie, ha jól emlékszem, mind az öt pályán Valkyrie-t tiltottak ki, ahol láttuk őket játszani. Vagy négyen? Négyet láttunk csak. Mindegy is, a Nice Gaming Mirát bannol, teljesen basic ban mindenhova. Vagy hogyha azt akarnám, hogy ne számítson a véleményem, akkor azt mondanám, hogy mindenhova is. Így pedig bent marad Echo Maestro például a játékban. A Nevermore Gaming támadóként kezdi meg ezt a pályát. És akkor ezek szerint talán a Nice Gaming lett a szerencsés, aki választhatott, hogy védőként kezdjen. Így van. Mert ugye azt tegyük hozzá, hogy azt kezdhet ilyenkor védőként, aki jobb összesítéssel rendelkezik pontszámok tekintetében az elmúlt két pályáról. Na hát 7-4-7-4-nél. Erős matek feladat, hogy 7 meg 4 az mennyi, pontosan 11-11 lett az eredmény, akárcsak, na jó, mindegy, ezt a labdát már nem csapom le. Szóval 11-11 lett a pontok terén az eredmény. És így jövünk a döntő mapra tehát. Ahol a legnagyobb kérdés az természetesen az, hogy ki jut alapszakaszba, így egyből már az első nap végén a Nevermore Gaming, vagy pedig a Nice. Ugye az, hogy az egyik csapat itt bejut, a másik pedig nem, az nem jelenti azt, hogy a vesztes az nem jut be. Az azt jelenti, hogy alsóágra kerülnek, és majd ott próbálkozhatnak tovább. Szóval előfordulhat az is, hogy a Nevermore Gaming is, és a Nice Gaming is bejut az alapszakaszba. Csak ugye az egyikük az biztosan ma, ezután a nap után, a másikuk pedig esetleg még holnap megpróbálhatja. Szóval szavazatok mindenképpen, és majd visszatérünk erre a szavazásra az első kör után. Ráadásul ennek aki ezen a mérkőzésen játszik, ideig eljutott, illetve túloldalt a Endangered Esports és a Budapest 5, ők már top 6-ban vannak, a Plague várja őket, illetve azt hiszem a Looking for Orc, hogyha jól emlékszem az ágrajzra, ők itt top 6-ban vannak, és ebből a 6-ból már 4 csapat biztosan bejut. Úgyhogy gyakorlatilag ennek a vesztes csapatnak, aki itt kap ki, illetve aki túloldalt a Budapest 5 meccsen, annak egy-egy meccset kell megnyernie, ahhoz, hogy bejussanak az MNAB-re. Adam drónja érkezik Archives Balázsbe. Egyébként a Plague ellen szintén nem lesz könnyű nyerni. Most már nem is tudom hirtelen, hogy ennek a vesztese kerül össze a Plague-gel, vagy ők kerülnek össze a Looking for Orc-gal, de az biztos, hogy nagyon kemény mérkőzésre kell számítani. Armoriban Lepidus és Fantasy is, miközben Ghostic Fontaine-ben, Rage hát itt Beepers-nél, Csipogónál, hogy magyar kifejezéssel éljek. Érkezik Hozétól a Flash, és kiugrott alul, nem Lepidus, hoppá, a Bridge ablakról. Megvan neki a találat, úgyhogy emberelőnyben a Nice Gaming már is ugye egy perc elteltével, innentől kezdve pedig nem tudom, hogy mi lenne jó a Nevermore szempontjából, melyik oldalt kéne inkább pusholni. Tubu nagyon megindult, közben Ghostic is elesett, úgyhogy... Na, itt a kontakt... Tubu mit ad Flashnek, jó Isten! Adam kevés HP-n érkezhet egy gránát, nem tudom, fog dobni utána a gránát. Igen. Hát látod, Berci pedig mindig azt hittet, hogy gránátot dob, aztán csak drón dobott. Na most itt van ennek a fordítottja, miközben Tubu nagyon agresszív. Most talán bevakult, de fordírt így is ellövi. Rage pedig végez Adammel. Hero nagyon messze mindentől. Talán nem is tudnak róla a védők, hogy itt játszik a termájt. Talán nem is lényeges ez annyira. Alapkamot kilövi. És meghalhatták, így is van. Fantasy pedig tisztában volt velem, miután így is ellövi Hero. És visszatér a következő játékos szájtra. Mert hogy ők ugye nem fent, hanem lent kezdték a védelmet. Annak ellenére, hogy hárman vagy négyen védték fentről ezt a szájtot. Ilyen szempontból
ilyen szempontból stratégiában szintén merítettek egy kicsit a legjobbaktól. Ez például az Empire-re volt nagyon jellemző, kb. Pont ez, amit ők most csinálnak a Major folyamán. Miközben Hero-nak megvan a második kije, Lepi is hal. És Rage már csak Hero-val szemben, akár még meg is nyerheti. Érkezik Bathroom felől, ki fogja nyitni a reinforcelt falat, aztán Hedge-re kell majd vigyáznia, és szemben ugye a szerver szekrények felé. Hátba is a rotationre rápíkel, nincs ott senki, eljön egészen körbe, de ezt biztos vagyok benne, hogy hallják, és Rage hátba fogja lőni. Nem lövi hátba Rage, és Tubu sincs még itt. Csak most ide fut Rage, és az SMG 11-el véget vett Hero szenvedéseinek. Nem volt egy rossz próbálkozás Hero-tól, viszont amikor ő már 1v4-be került, láttuk, hogy ez a veszett fejszegye le. 1-0 a Nice-nak borderen. Megnézhetjük még egyszer a replayeket. Azt, ahogy a Nice Gaming fentről 4 emberrel védi ezt a site-ot, és azt, hogy a Nevermore Gaming ezzel nem sok mindent tud kezdeni. Itt még a Jäger halt Adam révén. Tubu azonban összeszed egy double killt. Először végez Flash-sel, az Ofiával. Majd aztán Fortir-rel, a Nomaddal. Hát, aztán Rage szétesett, szétesett a Nevermore. Igen. Erre az utolsó pár, hát nem is utolsó pár pillanat, mert igazából már a kör felére, ha nagyon őszinte akarok lenni. Itt még egy javító kill, és aztán miközben már látjuk, hogy készülődik a második kör. Hát így lett vége, hogyha esetleg pont most érkeztél volna, akkor látod. És hogyha pont most érkezel, akkor meg is tudjuk közösen nézni a szavazásnak az eredményét. Ki jut ezen a meccsen az alapszakaszba? Nagyon-nagyon picike a különbség, de inkább a Nice Gaminget mondjátok. Igen, nem győzzük elégszer elismételni, hogy aki ezt a mérkőzést megnyeri, aki a border pályát magát megnyeri, az bent van az MNAB második szezonjának alapszakaszában, és versenyezhet 3 millió forintért, rengeteg dicsőségért, az ország legjobb csapata titulusért, meg természetesen serlegért is. A döntő nagyon messze lesz, még nyáron. Egészen, hát nem, pontos dátum még nincs is rá, pont, nem hogy vagy indikus, hivatalosan nincs, igen. Igen. Hát még olyan van, hogy igen, tehát azért nem publikus, mert akár még csúszhat is természetesen. Persze, úgyhogy nem fogunk itt ígérgetni. Ahogy szokott ez lenni. Minkor. De az fix, hogy nyáron lesz már, úgyhogy egészen odáig fog tartani a szezon, úgy készüljön mindenki. Illetve heti egy forduló is szerintem már egészen fixnak és publikusnak mondható, hogy hetente egy forduló lesz, nem úgy, mint kettő, hogy volt általában az előző szezonban. Az összes eddigi szezonban. Végül is így is lehet mondani. Smoke-ra, nem bocsánat, a Mute-ra píkel rá Adam, de aztán a Flash csapattársa, aki megszerzi a találatot, hátba Prison felől érkezett. Érdekes most olyan szempontból, hogy a Nice nem szerezte meg az entryt, pedig amikor megszerzik, akkor általában meg is nyerik a kört. Most pedig, hát ha ez most a Nevermore-nak feltámadásra adhat egy kis teret. Ne felejtsétek el, hogy ezt az előző kört is beleértve, sorozatban valami 6 vagy 7 kört bukott a Nevermore, még talán többet, 8-at? Na várjál. 4-1-ről nyert 7. Hetet, igen. 6-ot, tehát akkor 7. 7-nél járnak most. Ez lesz a 8-dik, amennyiben Nice Gaming nyer. Érkezik ki tökéletes ütemben az Electroclaw, ez pont le fogja szedni az exothermic charge-ot. Igen, azt hiszem pont leszette. Már lehet, hogy még egy pillanattal előtte aktiválódott, és így pont nem tette rá a termájt. Lepi kap mindent, ami dobható, flashbangeket, fregeket. Utóbbiak pont annyira esnek tőlem ezt, hogy nagyon ne vakítsák el. Nem, az előbbiek voltak, mert azok voltak a flashek, utóbbi annyira távol esett tőle, hogy ne nagyon sebezze itt a banditot. Az viszont egy jó néd valóban, azonban nem elég jó. Lepi ezt is megúszta, és aztán le tudja tirikálni az exothermic charge-ot. Ghostik pedig még ez hozéval, és Lepire nem startolnak rá, mert hogy Ghostik azzal a játékossal végzett, aki rá akar támadni Lepire. Mindent közben pedig ketten tartják az ajtót, ez egy nagyon szépen kiátszott védelem eddig a Nice Gaming részéről, a Nevermore Gaming pedig nem is tehet más, mint hogy megpróbálnak más utakról érkezni. Lepi, új, ventilation ablakba elemmel végez. Hero is Fortir ketten. Egészen vége. Eddig. Lepi és Ghostik fejezik be a kört. Nagyon sima második kör a Nice Gaming oldalán.
Mi lehet ennek az oka, hogy az... Tehát, hogy egyre erősebb köröket játszik a Nice, és egyre gyengébb köröket játszik a Nevermore? Vagy ezt csak én érzem így? Mert én abszolút is így úgy érzem. Lehet fejben fáradnak jobban. Bár igazából a Nice Gaming is 8-7-re nyert villán, úgyhogy ők is kimaxolták azt, amit lehetett itt játszani. Az első mérkőzése pedig, hogyha jól emlékszem, az ágra az egyiküknek sem volt elképesztően szoros, vagy talán még megerőltető sem. Egy 7-2-es győzelem is lehet mondjuk nagyon megerőltető persze. Ilyen szinten már. Hát egyszerűen jobban bírja a Nice Gaming talán. Igen, ez is egy nagyon jó több pont. Több rutinjuk van. Meg az, hogy... Egyszerűen ezekbe a körökbe, ebbe a körbe konkrétan, ami most kezdődik, úgy megy bele a Nevermore Gaming, hogy az előző 8-at elbukta, amit játszottak, és lehet mondani azt, hogy új pálya kezdődött, de ez csak az eredményjelzőt tisztázta le és riszetelte, a Nevermore-osok hozzáállását és érzéseit nem. Frusztráltságát teszem azt. Ezért nagyon nehéz. Az N6 meg pont az ellenkezője, ők nagyon boldogok lehetnek, mert folyamatosan nyernek. Minden összejön. Úgyhogy ez egy decider pályán, azt mondom, hogy nagyon-nagyon rá tudja nyomni a bélyegét a játékra. Hogyha esetleg egy BO5-ben lennénk, akkor még a harmadik pályán ugye nem lenne annyira végzetes egy 1-1-nél, de itt már ugye a harmadik pálya nem egy pick, hanem egy decider. Fantazi egyelőre passzportcheckben. Nem tudom, hogy ő csinálni fogja ott egyáltalán valamit. Evil Eye-t lehet lerakott? Már csak végig lőtte talán falat. Ott egy Evil Eye. Ott van? Ah! Na, ez viszont egy tök jó megoldás, ilyet szerintem kb. Soha nem láttam még. De egyébként, ahogy belegondolunk, nagyon jó megoldás erre a site-ra. Belső udvart látja vele végig. Illetve, hát még site-oknak is egy kis részét látja például az ablakokon, ajtókon keresztül. Ez tök ötletes. Úgyhogy lehet, hogy akár én is fogom még ezt későbbiekben használni egy-két kúszarankeden, mikor ilyen szájtokat fogunk bepikkelni. Vagy amikor úgy dönt a szezon közepén, hogy inkább kasszolás helyett játszani fogod az ennebet. Ja, nem, az a másik srác. Jó, semmi. Szegények amúgy. Kaptak egy 7-0-át. Ja, mi a bájd? Dediék mikor kaptak, miután kasztolt és utána játszott? Apog! Adam, Tugura. Amúgy milyen érdekes, hogy Robza meg Daddy is játszott M-neben, mi meg nem. Ez szörnyű hát, szerintem. Komolyan mondom. Nem. Ez már csak ilyen. Viszont én játszottam M-neben, Qualinten meg azon se, úgyhogy nyertem. Na hát ennyit erről. Én vagyok a ranglista legvégén. Sajnos. Flash fog bebreach-elni közben. Egyébként Armory Archives fölött átveszik a kontrollt a Nevermore Gaming játékosok. Nagyjából igen, Archives fölött még nem, sőt azt nagyon jól tartják a Nice Gaming-esek. Lepidustól egy kill, Tubu eset, illetve Flash is. Fordir pedig szépen lassan megközelíti Sightot, és az Evil Eye felé chip ezzel árulja el magát a Maestro, hogy erről van információ. Ezzel megpróbált kezdeni valamit a Nevermore Gaming, hogy az az Evil Eye ne legyen a sokáig, hozzének megvan még mind a kettő exothermic charge, illetve két fregnéd is ott van még előbb kezében. De előtte ők inkább Lepidusékktól szeretnének megszabadulni. Ütögetni kell a Kessel barikádot, nincs mese, nincsen más lehetőség Fordir számára. Miközben Ghostik VS Hozé alakul ki, Hozénak megvan az Injure, azt hiszem Rage-re, és aztán be is gyűjti a lesűrített állapotban még evickélő Rage-et. 3v4-ben jelenleg a védőcsapat, de ez hozható akár. Így van, hárman lent mind a három. Na, tehát igen, mind a hárman lent a Nice Gaming játékosok. Lepi belső udvarban, Fantasy pedig Sightról tart, ahogyan Ghostik is Sighton már jelenleg. 25 másodperc alatt kéne valamit kihozni ebből a szituációból. Megtalálják a Maestro-t, de nem, nincsen kontakt továbbra sem. Azon a Maestro-val végezni kéne, és végez is a Nevermore Gaming. Távol vas Lepidus, illetve a Ghostik legalábbis ettől a Sighton. Lepi kapja falon keresztül, majdnem visszalövi Hedgen keresztül. Azban érkezik rá a következő játékos, ő is megvan Ghostik egyedül. Neki kell alkotnia valamit, nem tud már csinálni semmit ebben a pozícióban. De ezért nem is lehet őt hibáztatni. Adamé a záró kill ebben a körben, és ezzel megszerzi sorozatban 8 bukott kör után a Nevermore az első szép időpontját. Végre valami összehet a Nevermore Gamingnek is. Hát van visszaút innen még bőven, tehát 2-1 ez nem a világ vége, a 3-0 se lett volna az, de azért ez így kényelmesebb.
közben, hogyha esetleg azon gondolkoznátok, hogy milyen esti programot szerveznek magatoknak, hát mondom, hogy semmit leginkább, azon kívül, hogy nézitek ezt a közelítést, mert ezután a meccs után lesz a Budapest 5 Endangered eSports mérkőzés, úgyhogy azt se hagyjátok ki, az talán papírforma alapján egy egyoldalú meccs, de hát beszélhetünk-e papírformáról, úgyhogy igazából ma kettő meglepetés meccset is adtunk. Vagyis hát nem mondom, mert azért az, hogy a Budapest 5 megverte a KMK-t, az nem volt meglepetés, csak az, hogy hogyan, az talán egy picit az volt. Utána pedig a Nevermore győzelme az abszolút az volt szerintem. Meglátjuk, igen, hogy mi lesz a mai utolsó BO3 mérkőzésünkön, de előtte itt van ez a széria, ahol 2-1 a Nice Gaming számára. És azt néztem, hogy nincs ez spawn peak, mert néha-néha mondjuk Tubu, ő olyan kedvében van, de nem, ő Tubu lehet. Nem alkott Tubu sem. Viszont amit láthatunk, az előbb is azt csinálja meg még egyszer a Nice Gaming. Lepi maradt talán egyedül Scyther, hogy már hogyha ő ott marad, és négyen fentről védik ezúttal is. Egy halom lyukat lőve igazából a Scyther minden egyes pontjára lelátnak fentről a Nice Gaming játékosok. És itt a kontrollt nemhogy nehéz, majdhogy nem lehetetlen lesz ezúttal is átmenni a Nevermore-osoknak. Flash, a lengyel operátorok kedvelője érkezik meg elsőként West balkonira. A drónja kapásból a jammerbe megy, szerintem az ajtónál sem tudja elhozni. Tecsörje nincsen a Nevermore Gamingnek, ez kapásból egy kellemetlenség számukra. Jöhet az újratervezés. Meg lehetne próbálni Scythe-ot támadni esetleg, amennyiben mondjuk fentről tudnának olyan keresztüzeket kialakítani, hogy a védők ne nagyon tudják zavartalanul nézni a lenti területeket, hát ez lesz egy nagyon komoly feladat. Rage ugyanis a fél fal mögött teljesen fedezve van googoló pozícióban, Fantasy Ghost tud nekik segíteni oldalba, Lepi pedig egyedül Scythe-on. Hoppá, az viszont szép volt, Flash volt talán az elkövető, igen, Injure-be teszi Rage-et. Lepi pedig továbbra is ventilationnél. Nagyon jó egyébként a Cardillac szenzor, ő pontosan tudja, hogy hol van Flash. Rage pedig Injure-ben is rajta, valószínűleg nem segíteni már a Nice Gaming játékosok. Így is van, Jose öli meg Breaching Round-dal. Viszont Fantasy oldalba kis szobából esik egy játékos, de válaszol Adam. Innentől kezdve egyre nehezebb lesz a helyzete a támadó csapatnak, mert fogytán az idő, és bizony Tubu, jaj, hát így akkor mégsem lesz annyira nehéz. Tubu odaadja ezt a kill gyakorlatilag a támadó teamnek, Lepidus még próbálja az 1v3-at valahogyan az ő útjába terelni. Igen. Amit itt most Tubuéknál láttunk, az mindkét oldalról fájdalmas lehet egy kicsit. Lepi tartja azt az armori hatchet, ahonnan érkezhetnek a támadók, be van robbantva ugyebár. Túladali hatch pedig ki van szedve? Ezt nem is tudjuk. Igen, ki van szedve. Egy drón ott áll a tetején? Igen, Lepi azt azonban nem akarja kiszedni, ellenben megvan egy drón a Scythe-on, megvan az információ a pulzról folyamatosan. Az egyik támadónak talán a másik hatchről kéne droppolni, mondjuk így egyszerre érkeznének le, akkor az egyik hátba lőhetné Lepidust. Ők azonban még egy ennél is jobb tervet fontolgatnak, ahogy látom, és belső udvarba érkeznek le, illetve WC felől, fürdő felől érkeznek a Nevermore-os játékosok, miközben Lepi... De tudja, hogy hol vannak, mivel az alapkamról jön az információ. Jó pozícióban ezúttal Lepidus. Elvi Fordírt, 15 másodperc van hátra, egyetlen egy HP-n a Puls. Mind a százon a termájt, aki lepusolja a Pulst. Egy fake plantelés lesz a részéről, a feje azonban pont kilóg, így talán tudná hozni Lepi a kör. Mi? Egy másodperc van hátra és Lepi fejbe lövi a termájtot, 1v3 klács a Pulz részéről. Ez pedig akkor most már tényleg mondhatjuk, hogy a nap első 1v3 klácsa, és eddig a nap talán legfontosabb és legszebb megmozdulása. A szerb, a félisten pedig lemarad Tubu üzenetéből, de azt is hozzá lehet tenni, egy ilyen után megérdemli. Megint lecsap a szerb félisten, nézzük meg gyorsan, hogy történt ez a merénylet. Itt még a kör eleje, hideg tekintetében aztán Tubu egy kicsit potétó, de meg is bánja, aztán igazából Fordír, és csapattársa is meghal, itt volt ugyebár a kill rá, és aztán Heróval szemben Lepidus. Hát azt hiszem, hogy nem örül. Azt hiszem, hogy nem örül a Nevermore Gaming jelenleg. Pedig a replayek miatt pont nem tudtuk meg, hogy mit tanácsolnak a Nevermore Gaming-esek, mit tegyünk Lepidussal.
Némítsuk le. Azaz a csapattársak, mit tegyenek le, mivel 8-2-ben ő most. Igen, Tubunál egyébként, amit láthatunk, az az, hogy bejöttek szépen a támadók. És aztán Tubu kiugrott és detektálódott, ennek ellenére a Nomádnak nem tűnt fel, hogy detektálódik, majd aztán Tubu beugrott, és nem tudta hátba lőni a Nomádot sajnos. Amaz meg visszalőtte őt. Érdekes jelenetek voltak azok. Most azonban visszakerül Armored-ba és Archives-ba a védelem a Nice Gaming részéről. Azért rejtik el Falconon a drónokat, Ghostik pedig akár kifuthat kilőni őket. Egy megvan, ott van egy másik mellette. És jön Ghostik lerakni a drótot, így természetesen észreveszi ezt, és valamint az utolsó ADS Security Loot-ot került, vagy CCTV-be, ahogy szeretik inkább kódolni a profik, és ahogy szeretik nevezni a kaszterek. Ez egy remek rotation, amit Tubu már lassan csak-csak be fog fejezni. Hozé van platformon, tetőre érkezik Flash. Nem nagyon látunk doginédeléseket. Ugye Adam az, aki most hozzáfér Granthoz, de nem fog ide feljönni. De nem is, nincs is rá nagyon alkalom. Nem játszik ott Nice Gaming játékos. Hát Lepi mondjuk, mondhatni. Igen, csak ő is valószínűleg el fog futni, mert itt igen. Ugye az nagyon Granthozható, ha mondjuk egy bandit trikkel, de igen. Hát erről szó sincs. Ó, ezzel Adam. Szemben Adamnek megvan az első kije. Na találjuk meg gyorsan. Aha, Sighton halt. Maestro. Vagy Armory-ban, vagy Archives-ban, is látjuk. Armory-ban. Fegyvercsövet látja Lepi, úgyhogy tudja, hogy ott tart valamit, fordír. Na, nyeri meg azt a tűzharcot. Végül is érintetlenek maradnak mindketten, de a kereteket lőtték inkább. És Lepi megint visszel egyet. Rage hozéra egy headshot-tal. Bent van már Adam? Bent van. Én úgy látom, igen. Érkezik a Nade. Az jó lesz. Azonban Lepi hátrál. Így végül is a Nade kb. Semmit nem talál el. Rage még elég hites, gyanítom nem ő van CC-nél, hanem ő Side környékén van. Tubu volt az, igen, aki CC felől jött. És ott az első tűzharca, majd aztán őt hátba lövi a lépcsőnél álló játékos Fordir. Ez most egy szép kommunikáció és szép, igen, szép csapatunk a Nevermore Gaming részéről. Ghostik pedig Fordirral végez, 3-3 ellen. Izgalmasan alakul ez az ötödik kör. Nézzük meg gyorsan. Hero! Összeszedi ezt a fregát Rage-el szemben. Lepidus közben tartja a Bridge-et, de hát ott nincs senki. A Buck az nagyon magabiztosan elküldi Lepit. Sőt, trade-eltek elnézést kérek, úgyhogy így kölcsönösen kiszedik egymást a körből. Júj, elsőre nem látja Ghostik, hogy hol van az Ofia. Másodjára pedig már nincs lehetősége korrigálni ezt. Úgyhogy az NMG szerez egy újabb kört. Ezzel pedig közelebb kerülnek a Nice Gaminghez. 2-3, ilyen eredményt 1-3-ról láthattunk már az első Nevermore Gaming által megnyert pályán is, a Coast Line-on. Armory-ba és Archives-ba jönnek a rendes játékidő utolsó védelme során a Nice Gaming játékosai. Nagyon jó volt a call a Buck-tól a Nomadnek, hogy hátba lehet lőni Office Hallway-en mozzit, aztán pedig itt volt egy Buck vs. Doc. Sőt, előtt, hát az még csak most lesz a Buck vs. Doc, csak ez nagyon beleégett a memóriámba, hogy hogyan letrédelték egymást. Aztán pedig Ghostik már nem tudott mit csinálni az 1v3-ban, vagy 1v2-ben pontosabban. És jövünk a következő körre, ha a játék is úgy akarja, de aztán csapba tölt. Ebből is sokat nem láttatok, de egész sokat volt fekete a képernyő. Minden esetre itt van, ahogy Ádám is mondta, az első félidő utolsó köre. Az N6 utoljára véd rendes játékidőben a mai napon. Az NMG ugyanezt mondhatja el, csak támadó oldalon. Két falvédővel érkezik egyszerre a Nice Gaming. Ez a fantasy is ott van, mint egy, hát egy alternatív falvédő gyakorlatilag. Tubék húzzák be Office-t is. Kiterjesztik oda ismételten a védelmet a Nice Gaming-esek, mint ahogy láthattuk az előbb is. Illetve az előbb mondjuk annyira nem tárjesztették ki, ahogy belegondolok, CC-ben is volt Nice Gaming-es, meg Office-ban is, de annyira nagy hangsúlyt egyik védelemre se fektettek. Érkezik Flash ezúttal is a nyugati oldalról, a többiek pedig délről inkább.
alapkam természetesen megvan a Zofiának. Ellen pedig alulról kezdheti el bontani a site-ot. Még egy drónozás, ez nagyon jó egyébként, nekem is az egyik kedvenc stratégiám ez ranked, ami bákkal szépen, melyik is alulról elkezdem szétbontani a védelmet, természetesen drónokkal figyelve, hogy roamerek ne akadjanak be közben sehova sem. Aztán be is nyit Adam hozé segítségével, és akkor jöhet szép lassan. Egyébként ahogy látom fél fal mögött blue-ban azért van lyuk lefelé is, úgyhogy figyel rá, Lepi. Az nem pont az, amire gondoltam, de egyébként ablakra figyelnek valóban, Lepi pedig shield mögé húzódik most. Na ez például már egy jó és elég könnyű célpont lehetne a báknak alulról. Bár Rage tartja? Aha, Rage tartja talán lent. Illetve Lepi is figyeli, hogyha ablakról érkezne esetleg a bák. Attól függetlenül, hogy kinyílt a fal, nem látom konkrétan azt, hogy hogyan fog plantelni majd a támadó csapat. Közben Tubut pusolja meg alul flash nagyon szépen Zofi, aztán és utána jó a kill. Adam leszedi a pályáról Lepidust, úgyhogy most már látom, hogy hogyan fog plantelni a támadó csapat. A C4 nem talál be, Fantasy még próbál javítani. Itt az egy esély, nem! Micsoda! Ghostik! Egy hatalmas dupla a TC SG-12 Slug Shotgunnal 2v2-re alakítja, pedig most akartam mondani, hogy itt az esély a Nevermore előtt, hogy egyenlítsen, de ez így most talán megint inkább a védőknek kedvez. 2v5-ből egy 2v2-t hozott egyetlen másodperc alatt a Nice Gaming, hatalmas egyéni teljesítmény, főleg Ghostik részéről, illetve Fantasy is meglőtte maga kijét. Flash kezében a Defuser, Adam segíthet neki esetleg. Flash-t az alapkamera láthatja? Látta, igen, hogyha jól vagy jól gondolom. És ott is van ára a C4 a Mute kezében. Érkezik a drón, nem vesz észre a Mute-ot, pont. Igen, kihátrál előle Fantasy, és akkor így dobhatja is a C4-et most már, ami Adam-et szerintem teljes mértékben telibe kapja. Ó, granát kölcsönösen! Tomei! Nem egyik sem talál be! Ide a C4-t se talál be, igen. Viszont tudnak most már egymásról ténylegesen a játékosok. Fantasynak még van egy kije flashre. Adam marad egyedül, bedobja a második négyet is. Ez már nem meri főzni sem. És végez Fantasyval, Ghostikkal szemben 1v1. Az idegek harcát láthatjuk ismét. Adam az, aki kellemetlenebb szituációban van jelenleg szerintem. Most már nem is fékelhet, mert ha elengedi, nem lesz ideje újra tenni. Le kell menjen a defuser, le is megy. És Ghostik elmisszeli. Adam lentről tudja tartani, Ghostik elkezdni szedni a defuser-re, shotgunnal alá tud lőni Adam természetesen. Aztán Adam nagyon jól játszik. Na ez, az idegek párharca lesz most. Ghostik egy olyan részre húzódik el, amit nem lőtt alá shotgunnal Adam is. Mi? Leszedi a defuser Ghostik, te jó ég! Atyavilág, mi történik Ádám? Ghostikot nem nagyon zavarta, hogy Adam lövi alulról, akinek a lövései felakadtak a keresztvason keresztül. És nem keresztül, hanem a keresztvasba. Keresztvasba, igen, elnézést. Hát, 4-2 ezzel a Nice Gamingnek. Ez kétszer volt egy megnyertnek tűnő kör gyakorlatilag a Nevermore Gaming részére. Hát most mutatnám az arcomat, de Adam B-nek csak a homloka látszana most, úgyhogy hirtelen nem váltok át Caster kamerára. Igen. Nem tudom, hogy ehhez foghatót láttam-e már magyar mérkőzésen. Vagy ha igen, akkor nagyon régen. 4-2. Nem is tudom. Nem is tudom, hogy ezt hogy lehet leírni itt, amikor a Buck nyitja alulról, de egyszerűen elkésik. Túl sokat várt akkor, amikor elbújt. Próbálta ugye menteni magát, nehogy a Kaid ugye idő előtt lelője őt, egy kicsit ezt jól húzta az időt ide lent az oszlopnál, ennél a nagy szerver, nem is tudom, ez nem is biztos, hogy valami szerver, szóval többi ennek néz ki, mindegy, a lényeg, hogy itt volt, és későn jött át ide. Igen. Ő megpróbálta, tehát nem volt egy rossz dolog, inkább Ghostikot emelném ki, aki megnyerte ezt az 1v1-et egy remek felismeréssel, és ugye így összesen 3 kije volt talán a körön belül. Igen. Armoryban és Archives-ban kezd ezúttal a Nevermore Gaming is természetesen. Körülbelül ugyanazzal a felállással Mute helyet hoznak más operátort. De egyébként a Kaid ugyanúgy ott van a falak védelmére. Lecsörje meg, ugyanúgy nincsen a Nice Gamingnek sem, mivel az ki van bannolva. Ahogy a Maverick is, úgyhogy valami alternatívat kell választani a Nice Gamingnek.
az IQ például alulról kiszedheti, nem beszélve arról, hogy túl vagy ghostig és alkalmas lehet rá a kezsütjeinek köszönhetően. Itt pedig Flash kiugorhat a repülőzőkre, és az két gyönyörű kill Flashnek. Fantasy és Ghostik nagyon gyorsan esik, azonban már lent van lépcsőn Tubu, hogyha jól látom. Úgyhogy Flash itt örök veszélyben marad. Nem Tubu volt az, hanem Rage. De hogyha Flash még meg is harít Rage fegyvere által, már akkor is bőven megérte ez a megmozdulás. A Termite Buck, ez bármikor megéri egy Jaegerre. Ráadásul Rage körülnéz drónnal és nem találja meg, mert a fürdőbe nem megy be. Hiheti azt, hogy már nincs itt. Minden esetre elhagyja most az őrhelyét. Tett egy flank vagy drone-t, ennél többet most nem tudott elérni ebben a szituációban. Hát érik a harmadik Nevermore Gaming kör talán? Meg lehet. Rage elhelyez ismét egy drone-t, majd aztán leugrik a defuserért, miközben Fordir végez Tuguval 5v2-ben a Nevermore Gaming. Jaeger lépcső tetején játszik. Oh, mi? Lepidus mit lő? És aztán a második már nincs meg, a Staling egy hatalmas play lett volna. Rage pedig 1v4-ben marad. Na, kijön ott a Jaeger. Kijön persze, ha minás csinálna. Bételni kell a shotokat. Aztán két irányból kapja a keresztüzet Rage ezek után. Majd aztán Easterson visszatér. Hát egyenesen nem píkel rá senki. Talán jött is a kód, hogy ne menjetek a fregre, inkább játsszuk meg biztonságosan. Ahogyan annak rendje és módja van. Rage kopog be office-ba. Kamera nincs, és még a fejét sem fúrja ki senki. Nincsen C4 a mozinak esetleg? Lehet, hogy van. Lehet, hogy már eldobta. Van, és gondolt is rá, csak talán már későn. Érkezik közben a flankerről, talán van info, vagy csak Rage simán érzi. Drón volt ott hagyva, az biztos. Hatodik érzékből Rage-nek megvan ez a talált Flash-sel szemben. 1v3. Eléggé hozhatatlanak tűnik továbbra is ez egyébként. Fél falnál játszik a mozzi. Meg is van Hero-nak a találat. Fejön 3-4-re a Nevermore Gaming. Jó. Az igen. It's every day, bro. Every day. Láthatjuk még egyszer azt, hogy Flash kiugrik is két játékos visz magával a halálba, aztán Lepitől valóban hozéra egy hatalmas kill. És aztán Rage Flashre még az utolsó kijét összeszedi. És Hero talán megérzésből, talán fix info alapján, de megtúrja a bejárati ajtót. A falon keresztül is meg is van neki a kill. Tubu pikkel át ezúttal Jackerről Zofiára. Kezdődhet tehát a 8. kör, hogyha jól számolom. Igen, 8. kör kezdődik. Armoriba sárkányzó pedig természetesen nem fog visszatérni a Nevermore, miután megnyerte. Helyette egy szinte lejjebb Ventilationben és Workshopban folytatják. Lepi 10-5-ben. 2 kör után vagy 3 kör után volt ez 8-2. Szóval azóta nem növelte sokkal a fregjeinek számát. A Nice Gaming azonban azóta is pozitívban van. Ahogy azzal a körrel lett, talán 3-1-ben, nem is emlékszem pontosan, talán 3-1 lett azzal a körrel, úgyhogy akkor ilyen szempontból meg összesítésben nem, hogyha az azóta szerzett pontokat nézzük. Azonban vezettek így is 4-3-ra. És a Nice Gaming is helyett, a Nice Gaminghez hasonlóan Nevermore Gaming is fentről készül védeni azért ezt a site-ot elsősorban. Office zárják el Hero Wake Castle-lel. Ami érdekes, hogy ugye a fal nincsen húzva, de ugyanannyi utilityt kell felhasználni ahhoz, hogy ez kinyíljon, mint ez. Vagy eldöntheti akár a támadó csapat, hogy melyikre használják el elsőként. Bár nyilván például a Buck az olyan, aki a falat ki tudja nyitni, viszont a barikádot csak gránáttal, amit nem hiszem, hogy rá pazarolna idézőjelben. Nem, az ajtót meg tudja ütni 11-szer. Aha. Pog. Lepi helyezele Claymore-t hídra. Nem, Lepi biztos nem helyezele Claymore-t hídra, mert ő Buck. Pog! Tupu volt. Kicsit kezdek már lefáradni. Hetedik órája kommentálunk, igen. És sokkal kevesebb szünetekkel, mint mondjuk az Invitation-on, szóval...
Szóval tupogolt egyébként, kilerakta Claymore Teedra. És aztán mennyi van még hátra? Hogyha ilyen szinten szoros és jó mérkőzések következnek, akkor még egy 3-3 és fél óra hátra van ennek a meccsnek, vagy ennek a mapnek még a fele, és aztán még egy teljes Budapest 5 in Danger eSports mérkőzés. Érkezik ki egy gránát. Hello! Happy-től. Happy! Láttad a fejét? Hát jó, de csak bullet hole-on keresztül, nem? Hát punch hole-on inkább. Hát jó, nem tűnt fel neki. Aztán droppol is a védőjátékos, miután Lepit majdnem elfelezi, kicsit több, mint a fele van még hátra Lepinek. Aztán Fordir Ghost-ot lövi el, Fantasy pedig őt lövi vissza. Ezzel továbbra is ember hátrányban a Nice Gaming, ebben a fenti roamer játék. Nem, még az sincs kiszedve teljesen, egy valaki még fent van, körvonalából ítélve Hero-ra mondanám, talán. Nem, a Hero is lent már, akkor visszatértek mindhárman, amikor mondtam, még pont fent volt valaki Csipogónál, aztán lejött azóta ő is. Hozétől ez egy nagyon jó szög egyébként. Úgyhogy erről akár még egy free killt is összeszedhet. De úgy tűnik, hogy nem fog arra bandukolni Nice Gaming játékos. Edem, lobbyból. De most egy másik helyre ment, hozzének azonban megvan a headshotja, Fantasy hal. Ez pedig több mint bíztató jelenleg a Nevermore Gaming számára. Utolsó map, és lehet, hogy 8 kör után 4-4 lesz, lehetne ennél tovább fokozni az izgalmakat. Nehezen, akkor esetleg, hogyha 12 kör után 6-6 lesz az állás, Lepidus, az egy jó kill hero-ra. Talán felcsillan a remény a Nice Gaming előtt, érkeznek Customs felől flanken, nem más, mint Flash, itt van jobbján a támadó játékos, itt van Hozé is, de hát mit csinál az IQ? Jön végül Hozé és Refregel, Lepidus 1v2-ben, tudja, hogy hol a mozzi, de lelőni már nem tudja, úgyhogy 8 kör után 4-4, egészen elképesztő, hogy mekkora rangadó lett ebből is. A Nevermore Gaming pedig lent is bevédett, úgyhogy most az a kérdés már csak, hogy Bathroom Tellers vagy pedig Customs lesz a válaszos site. Bathroomba és Tellersbe megy a Nevermore Gaming is inkább, ahogy látom, miközben láthatjuk még egyszer a replayeket. Itt Fordy rohant ki Ghostikra és végzett a hibánával, aztán a termájt azonnal vissza tudta őt lőni. És Hozétől egy nagyon szép headshot Fantasyra. Így van, felülről még ment a Gibi a bakkal. Jól csinálta az úriember, aztán pedig itt Flash töli meg Rage, Lepidus pedig utolsóként marad. Hát túl sok mindent ugye már nem tudott kezdeni a lehetőséggel. Úgyhogy itt vagyunk, 4-4 az állás, jövünk Bathroom Tellersbe, ahogyan Ádám is mondta. És mi lesz az elképzelés? Most már lehet, hogy fent több mindent reinforce-olnék. Bár az előbb bejött, tehát hogy összességében megnyerte a kört a Nevermore, szóval annyira nem volt tragikus. De ezt a hármasat mindenképp lehúznám, ők is ezt teszik. És a másik irányba még eldől, hogy mi lesz pontosan. Igen, húznak oda és meg szerintem a Castle barikádot is felhúz mellé, vagy nem? Egyelőre nincs ott. Armorit azért nem kéne ennyire védetlenül hagyni gyakorlatilag, meg utility nélkül, csak úgy. Flash viszont felhúz oda egy shieldet, és akkor mögötte fog játszani az elával valószínűleg valóban. A softon hagyott dupla fal fölé pedig bedob egy grizmót. Ez egy egész jó megoldásra tűnik így első ránézésre Flash-től. Ketten is érkeznek vele szemben, nem tudom Hozé mit akar. Mert ha azt, amire gondolok, akkor az nagyon jó, és pontosan azt csinálja, amire gondolok. Hozé! Megvan az első találat ebben a körben. Most pusolják Flash, neki kéne talán egy kis segítség csapattárstól, bár az nem lesz. Ugye tudjuk, hogy ő eléggé rezisztens a Zofiával szemben, hiszen jól ismeri a nővérkéjét, az Ella, és... Meg egyébként Flash önmaga is, ugye? Ő a Zofia és Ella player elsősorban. Meg is kapta az ajándék további 10 pontot, mivel Zofiát lőtte le Ellával. Felfogtam, mit mondasz. Lepi pedig Hozét lövi el, úgyhogy egyet szépítenek az álláson, vagy nem is az álláson, de az operátorok számában mindenféleképpen a Nice Gaming játékosok.
drónokkal végignézik, a Nevermore gamingesek azonban feladják Armorit. Archives-ban viszont ott vannak, és egyébként a Kessel barikád, amit említettem, Hero részéről valóban ott van. Ezek szerint Archives-ból akkor se tudtak volna segíteni Flashnak, hogyha nagyon akarnak, vagy hogyha nagyon-nagyon, akkor igen, Kessel barikádot leszették volna, és úgy fut neki valaki segíteni. De így lett jobb. Archives-ban, illetve Office-ban pedig teljesen biztosan ott van a Nevermore Gaming. 1 perc, 20 másodperc van hátra, most a berobbantás fantasy részéről. De még mindig nagyon biztosan őrzik egyébként Office-t például Nevermore Gaming játékosai. Közben lepi a main lépcsőt, nem is main, az egyik lépcsőt, a keleti lépcsőt nézi és a belső udvart egyszerre. Most lassan visszatérnek Scyther Nevermore Gaming játékosai kereken egy percnél, legalábbis ketten. Adam azonban még mindig fent van például. A Buck nyit rá és aztán meg is öli gyorsan. Egy négy érkezik be még Lepitől. Fent van még valaki? Nem, visszatért már Scythe-ra az utolsó életben lévő Nevermore Gaming játékos is. Hero, Flash és Fordir hárman a három ellen. Elég izgalmasan néz ki ez a kör most. Hero elbújt, ugye fölé, hát Rage megtalálhatná, nem is értem, hogy Hero még hogy nem halott. Na, igen. Tudod, fantasy, igen, erre gondoltam, köszi szépen. Na de most itt van Flash és Fordir, hogy valamit hozzanak ebből a 2v3-ból. Ott a hatch nyitva, de inkább kívül fog jönni fantasy, és a, szerintem lehet tenni szódához ezt a diffusert. Nem is így néz ki távolról, kivéve, hogyha szembe elővi Flash, de ez nem történik meg. Úgyhogy elkezdi tenni safe-be, a Termite felülről elkapják az elát, földre hull, és aztán Lepidus, megvan neki Fordir skalpja is. Újra vezet a Nice Gaming, ezúttal 5-4. Jó pozícióban volt Lepi, aki körülbelül 6 négyzetméteren töltött el az utolsó 2 percét a körnek. Több, mint a másik. Több, tehát a második felénél többet, 2 perc, 2 perc, 10-20 másodperc talán, de végül is ez volt a kulcspozíció, mert innen 3 killt is összeszedett. Itt Hozé nyitja a kört, nagyon fontos pick, Ghostik is nagyon fontos pick a Hibana, végül aztán mégsem vezetett ez sem győzelemre, ugyanaz sem, hogy aztán a második killt Flash lőtte meg Tugura, aki máshova számított egy kicsit az Ela pozíciójánál, még az is lehet, hogy az Ecoscope-ja pont ki is takarta egy időben az Elát. Kettős ember előnyben volt így a Nevermore Gaming, azonban láthatjuk például Lepi egyet visszalőtt. Szóda mögött játszó Kessel-le végzett fantasy, és aztán Lepi az utolsó 2 kill, miközben ment a defuser. Nagyon szép megoldás volt a Buck részéről. 5-4 ezzel tehát. Bentvéd Armory-ban és Archives-ban ismételten a Nevermore. Van egy alibi, ami számomra eléggé érdekes megoldás. Kíváncsi vagyok, hogy mit hoz. Shieldet hoz, nem pedig impactet. Szóval, hát nem tudom, ide esetleg támogató shieldnek? Nem oda, akkor valószínűleg az alibi nem oda menne. Hát, nem. Ez ki fog derülni kicsit később, hogy hova teszi a shieldet. Még mindig nála van, ugye? Igen. Hát akár ide lerakhatja emellé a fal mellé, amit behúzott. Vagy vissza Armory-ba, ahol volt az előző körben Flash shieldje például. Ja, ott már van egy. Ezért furcsálom igazán. Aha. Most már azért is megnézzük, nem érdekel. Ide teszi végül Fontaine. Hát az már Office hivatalosan, de ide Fontaine falhoz. Igen. Az elég sokat véd egyébként, ez egy nagyon jó shield. Meg jegyezzük fel. Na, lassan egy komplet füzettel jegyezhetjük fel a stratégiákat, amiket a csapatok bemutatnak itt nekünk. De nem is baj, mert rendkívül szórakoztató és jó a mérkőzés. Jaj, ne! Ezt az alibit ne! Jaj, G2, hello! Tugu robbant be egyébként, és Flash-el is lövi. Oh, jaj. Lepi pedig ellövi Flash-t, aki végzett Tubuval. Zofia így is egy érzékeny veszteség lehet. És most bizony ezt fogja triggerelni a Nice Gaming játékos itt a következő másfél percben, és minket is, amennyiben. Nézni. Egy idő után eltűnt mondjuk, hogyha jól emlékszem. Azért mondtam másfél perc, lehet nem pont másfél, hanem 2 perc. De úgy emlékszem, hogy az adásban nem láttuk végig ezt a feliratot. Itt azonban zavarni fogja a Nice Gaming-eseket egy jó ideig. Hozé egy C4-gyel végez Rage-gel. Támadót kell né... Nem, hát mondom, egy másfél perc után eltűnik kb. Ez így megvolt.
kózdik. Lövi be a bejárati ajtót. Áramozva van a fal, ezzel próbál meg kezdeni valamit lepi. Közben őt meg fél fal mögül nézhetik. Nem teszik meg, azonban mind az elektroklót kell megtalálni a Bucknak. Ki azonban óvatosabb ennél, és azért Blue-ba is lő egy pár sörétet, vagy Blue alá is lő egy pár sörétet. Innentől kezdve játszhatatlan lesz ez a rész, amíg Lepivel nem végeznek, vagy amíg Lepi el nem jön onnan teljes mértékben. Meg kell keresni az Evil Eye-t, na hol van vajon? Az szekrényben. Az egyik, az biztosan nem fedi le mind a kettőt, de egyébként az is egy nagyon jó elektrokló. És Evil Eye-t mondtam valószínűleg az előbb véletlen, de elektroklót akartam mondani, az... Hát a hibán a szemszögéből a jobb oldali Rainforce-ot lehet, hogy pont eléri, igen. Oppá, a Slappy intézte? Talán a lóról. És közben lent van egy másik védőjátékos, miközben Fantasy Adam. Le bantani, és Adam végez Lepivel, így fél pad mögé nyugodtan vissza lehet menni játszani. Meg is teszi ezt az egyik védőjátékos. Érkezik ki két kenisztőr, Ghostnik pedig szépen lassan behúzta a szájtra, azonban az Evil Eye nagyon megcsipkedik Ghostnikot, nagyon-nagyon megcsipkedik Ghostnikot az Evil Eye. 30 HP-ja van, közben Fantasy Injure-be kerül és Fordir Smoke-ja megöli Ghostnik egyedül. Érkezik hátba a Smoke, talán érkezik hátba valaki, az biztos. És az a valaki keresztbe is lövi, aki Adam volt, nem a Smoke, hanem az Alivi Ghostnikot. Ezzel pedig 5-5 az állás. A végtelenségig el fog húzódni ez a mérkőzés, vagy legalábbis addig, ameddig lehet. Az még 5 kört takar. Hát túl sok mindent nem tudunk visszanézni. Itt ezt az alibi prizmát és ahogyan alul. Ugye már ott van a két holttest, a Zofia és a Jäger is meghal, mint első két kill. És a végére ugrunk egyből a körnek. Adam hatalmas flick. Nézzük a scoreboardot. Hát ő van 12-5-ben. 12-5-ben, Adam, igen. És 16 éve hozé. Lepidus a másik oldalon. Azt mondja, hát Lepi is élete egyik legjobb meccsét játsza akkor. Hát kell is az M-Nap grindért. Én emlékszem, hogy Lepinek a szülinapja nem sokkal az enyém előtt van, egy pár nappal idősebb, és ő már akkor is, amikor betöltötte a 18-at, akkor még úgy volt, hogy ezen az endeben is kell a 18 plusz. Már akkor az egyik legizgalmasabb dolog számára a 18 éves létben az az, hogy játszhatott az M-neben, mármint lehetősége volt játszani az M-neben. Aztán most már végül is 16-ra levitték a korhatárt, úgyhogy most már az előző állapotok szerint is játszhatna. De azért bőven van a Nice Gamingben 18-en alul játékos, aki nagyon örül ennek a változtatásnak. És szerintem talán a Nevermore-ban is, bár ezt nem mondom meg biztosra. Ventilation és Workshop a következő site. 11. körben a Nevermore Gaming részéről. És hát kérem szépen, jönnek a támadók, mindenki egy helyen spawnol, nem tudok elszámolni ötig, ez gond lehet a következő. Jaj, megint kidobják, anya, akkor addig nézzünk védőket, sőt felülről nézzük addig. Fotoszenzitív epilepsziát fog okozni nekem. Hát ez a terv a támadóknál is, vagy támadókkal kapcsolatban is. Na, Zofiával leszerítünk? Vajon? Nem azért repül az összfele a tetőre. Egyébként Zofiával vagy Buck-kal le lehetne szeretni szerintem Ragnate-del. Kérdéses, hogy akar ennyi utility-t pazarolni erre a Nice Gaming, vagy inkább kitartóan nézik az enemy detected outside feliratot még további egy percig kb. Közben van a bejön az első drón, és tud arról infót nyújtani, hogy Fordir ott játszik a dupla fal mellett. Belül kettőt, aztán pedig érkeznek a flashbangek, az ADS kiiktatva ez a flashbang, visszapattan ezzel elakítva három Nice Gaming játékost. A fal azonban berobbantásra kerül Fantasy révén. Droppol Tubu. És hát innentől kezdve egy felállt védelem ellen kéne valamit csinálnia a támadó csapatnak, mert Fordir, Adam és Hero, tehát nézd meg, nem mozdulnak. Nem mozdul, a most tehát... Ott lehet, hogy ez egy hologram, amit mi nem látunk. Meg is van. Tudom, persze viccből mondtam. Ja. Meg is van a kill. Nem voltam vicces. Nem tudom, lehet vicces voltál, csak már kezd kikapcsolni az anyam hozzá. Ja. Ó, Fordir! Hát neki nem kapcsol ki a keze. Ahogyan Lepidusnak sem megvan a szerb félisten legújabb ki a mérkőzésen. De még mindig ember hátrányban csapata. Lepi azonban droppol a hatchel, és végez a Jägerrel, és ez 18. kíje már Lepinek. És az, aki meghal most.
Ez a 18 pedig lehet majd új rekord lesz, de igazából csupa 7-5 és 8-7-es meccseket láttunk, ahol voltak rendre játékosok, akik e körül a szám körül lőttek. Az előző MNAB rekord, meg ne felejtsük el, 22 volt. Szintén egy 8-7-es mérkőzésen állítódott be, hogyha jól emlékszem, headshot által. Miközben Adamtől egy újabb kill, Fantasy hal ezúttal, és Lepi ezt hogy lövi vissza, te jó Isten! Hogy tudta így előni Adamet? 19 Lepinél, beletapos egy gumányba, ez azért hátráltatja. Hozé pedig nem kapja el a fejét, semmilyen más testrészét a falon keresztül, ha megtenné, az halálos lenne. Lepi, quad kill, és a 20. kije elkezdi lerakni a defusert, elvi a Castle Hero! És mit fog most tenni vajon Rage, és mit fog tenni a Castle? Felszedi a Rage vajon Lepidust? Közben nyit Hero egy újabb lyukat, nem szedi fel, hanem elkezdi rakni máshova a defusert. Droppali tud a Castle, és látja! És ellövi Hero Rage-et is! Hatalmas játék a Castle-től, 6-5 ezzel a Nevermore Gamingnek. Mi történik, kedves nézőink? Én nem tudom, hogy mi lett a magyar R6 community-vel, és itt a KNTH, MNAB-re kvalizó csapatokkal, de én ilyen meccsnapot még nem láttam Magyarországon. Mi volt ez a kör? Lepi 4K, de mégsem a Nice Gaming nyeri. Hát... Nem találok szavakat. És mit fog szólni Lepi, hogyha 20 fölött a kényszámban zárul is nevők nyernek? Akkor szomorú lesz. Esélyes. Hát ezt, hogy... Itt nézzük ezt, Lepi hogy lőtte vissza Adamre, nem, ezt napon nem is láttuk, de igazából is Adam szemszögéből láttuk volna azt, hogy meghal. Hero nem kockáztatta meg, hogy megpróbálja lelőni Lepit, és ezt nagyon jól is tette, így utólag láthatjuk, aztán Rage-el is végez. Az még érdekes, Rage talán nem hallotta, hogy droppolt a Castle. Vagy ha hallotta, akkor nem tudom miért folytatta a defuser rakását ilyen kitartóan, maradjunk annyiban, hogy nem hallotta. Nagyon. Maradjunk annyiban. 6-5 kedves nézőink. És akkor azt hiszem itt az ideje annak, hogy újra feltegyük a kérdést, hogy szerintetek ki jut tovább az alapszakaszba ezen a meccsen. Ugye egy körre van az alapszakasztól a Nevermore Gaming, egészen elképesztő, hogy már órák óta küzd ez a két csapat, és még mindig ott vagyunk, hogy még nem tudjuk, hogy ki lesz az, aki már ma este úgy tekinthet a saját csapatára, mint biztos résztvevője a következő KNTH MNAB szezonnak. A Nevermore Gaming ettől egy körre van, a Nice pedig még legalább háromra. Amit most eltérással kezdenek meg, nem? Azért ennél okosabbak egy kicsit tubujék. A falat azonban benyitják már. Terörzve. Lepi pedig CC-t üti. És érkeznek CC-be is a Nice Gaming játékosok. Rásnak nem rás, de elég dinamikusan veszik át a kontrollt a site szabad pontjai fölött főleg. És érkeznek meg. Ezúttal Nétel kiszedve Flash shieldje, Lepiék rutinosabbak, Flash azért okozott elég galibát tugu kiszedésvel, például az előző körben. Ugyanazt játssza a Nevermore, mint amit játszott itt legutóbb. Ahol nagyon úgy nézett ki, hogy ez egy sikeres kör lesz nekik, miután 5v3-at alakítottak ki, aztán ott is Lepi 3K-ja volt az, ami elsősorban hozzásegítette a Nice-t a kör megnyeréséhez. Fantasy és Ghostik ugye már Armoriban vannak, nem tudom, hogy ki az ott... Hopp, neki futás közben az elátor? Hát nincs itt senki. Én Hozéra gondoltam, aki talán felmehetne lépcsőn, és akkor meglephetné oldalba az ellenfelet. Ez lehetne egy megoldás, vagy nem is tudom. Adam minden nem tud más felé menni, megcseréltem volna ezt a rólokat, hogy Hozé tudjon Fantasyben játszani, és Adam pedig ránhozni alulról. Nem Fantasy, Ghostik kapja el. Az oké, okay, de hogy kilövi le. Arra voltam kíváncsi, és hogyha Adam most kivégzi Rage-et, fordul továbbra is a földön, és hát lehet tubu lesz az. Ghostik végül, aki begyűjti az injured, Adam és Flash is elég kevés HP-n. Még a 4 ellenben meg tudja csinálni a Nevermore Gaming 12 kör alatt Borderen az MNAB alapszakaszába jutást. Adam még most fog el egy drónt, szerintem az volt az, amit egyből ki is lőttek a támadók, egy perc telt. Nem, 2 perc telt el, 1 perc van hátra, megvan viszont a kontroll a támadóknak. Hozé ellövi Lepiduszt, 4-3 ellen. Ez Adaméknek akár MNAB-et érő pontjuk lehet. Flash és Hozé
keleti lépcsőnél. 40 másodperc van hátra a körből, kitartóan a támadók fentről fedezik a defusert, rakó fantazit. Ember hátrányban rakja a defusert a Nice Gaming, de ez le fog menni bizony ez a defuser. És Hash-ről tartják már Hero pont előbbi fantazit, Ghostiknak egy kill. 2v4-ben kéne játszanak a Nice Gaming játékosok, Tubu és Ghostik 2-2 ellenre alakítják a mérkőzés képét. Adam és Flash fentről érkezik, innen kell végezniük. A játékosokkal azonban Ghostiknak van egy kill-je. Egyedül marad Flash Tubuval és Ghostikkal szemben. És ez már abszolút a támadóknak előnyös. Így is van, 2v4-et hoznak a Nice Gaming játékosok egy lerakott defuser után. Szép összmunka Ghostiktól és Fantasy volt talán, aki még életben volt. Lényeg a lényeg, hogy a 2v4-et nagyon szépen megoldották. Gyorsan nézzük is vissza, hogy mi történt. Már a Nevermore Gaming megízlelhette azt, hogy milyen bejutni az ember szakaszába, de nem, az utolsó pillanatban a Nice életben marad. És atyavilág, mi történt, és egyébként elnézést kérek, mert a Zofia volt, az a Stubu még Ghostik mellett. Ez az utolsó megmozdulás. És hát akkor jöjjön a 13. kör a borderen. A Nice Gaming lesz majd az a csapat, aki támad. Az NMG pedig véd az első körben, itt a hosszabbításban. 8 kört, vagy bocsánat, hát igen, 8 pontot, 8 megnyert kört kell elérni. Akinek hamarabb összejön ez, az megy az MNEB alapszakaszba, igen, már ma este. És egy ilyen meccs után, aki veszít, annak is nagyon szurkolunk, hogy bejusson az MNEB-re, mert tényleg fantasztikus mind a két csapat formája. Hozé rakja le ugyanazokat az elektroklókat, kb. Igen, egyik, illetve a másik oldalra. A jobb oldalit még nem is látjuk, hogy hova érkezett pontosan, de lehet, hogy szekrénybe rakta talán, vagy az pont nem ér. Szekrény felé. Ja, a szekrény felé, aha. Ki van kísérletezve, ki van számolva, hogy hogy éri el pont az elektrokló sugara a reinforcelt falat, hogy aztán így Thatcher hiányában még nehezebb dolga legyen a báknak, ezúttal Lepinek. Na. Megint feldobják az a szokásos alibit. Meglepődne egyszer a támadó csapat, hogy az igazi lenne ott, nem pedig egy kamu. Csak hát ugye nem lehet nagyon felkerülni oda védőként, szóval. Azért van egy olyan megérzésem, hogyha a Nevermore bejön az MNEB alapszakaszára, akkor hogyha borderen fognak ellenük játszani, akkor alibit tiltanak ki. Vagy mondjuk akár ők is ezt fogják csinálni ellenük. Meglátjuk, meglátjuk. De ahhoz előbb be kell jutni. Kettő körre van ettől jelenleg mind a két csapat. A kérdés, hogy ki lesz az, aki tényleg élni tud ezzel a lehetőséggel. Kap egy C4-et az arcába Lepidus, és meg is hal. Hozétől ez egy jó megoldás volt. Fordir kamerázik, azt hittem, hogy nem Hozé. Aha. Hát Hozé akkor egyedül próbálja tartani a befutót. Nincsen egyébként még közvetlen veszélyben a fal. Tehát a gránát az nem talált be, mivel előtte meghalt Lepidus, de most megint érkezik valami, vagy valaki, Ghostik, és a jobb oldali falat ki tudja nyitni Fantasy. Bár az nem ad annyi kontrollt, mint a bal oldali. Azért így is szépen, szép adjuk nyílt ide. Igen, fél fal mögött a Kaid, ezt pedig tudják. Essék is gyakorlatilag, Tubu pedig szendvics ablakban tart továbbra is, kitartóan. Rage érkezik túladalról. Sebez azért Fordírbe, ellenzőben lőni nem tudja. És aztán Rage lehet oldalba lőve lépcső felől, így is van. Hozé pedig végez Ghostikkal, Tubu most lő valószínűleg Hozé alá, bár ő meg kicsit fél, hogy hídra fognak kiugrani érte. Flash végez Rage-zel. 2 az 5 ellen a Nice Gaming részéről. A Nice Gaming egy 2-5-öt hozott már igaz védőként. Igaz, ennél azért mondhatni könnyebb pozícióból. A Kaid végez a Termite-tal, Hozé harmadik híja az AUG-gal. Tubu pedig felmegy a tetőre. Nem szokványos AUG-ot hozni a Kaid-tal, most azonban ő mégis ezt teszi. Tubu pedig még beugrik az ablakon, közben leincsörölődik és Hero-el is lövi végül. Ez egy flawless round a Nevermore Gamingnek. Nem semmi overtime-ban flawless kört hozni. Lássuk, hogy meg tudja tartani a lendületét az NMG, vagy pedig a Nice elvisz minket egy 15. körre, amitől többet itt biztosan nem látunk, de előtte természetesen itt vannak a replay-ek.
Hát Hozé hatalmasat ment a körben, körértékű játéka volt neki, és aztán pedig a lezárás Herótól. Először megnézhetjük az ellenfél, aztán pedig az ő szemszögéből is. És hogyha már itt tartunk, akkor ugye ne felejtek, hogy ez egy online mérkőzés, szóval három körös a hosszabbítás, nem pedig ugye végtelen, mint ami majd vagy ami volt mondjuk az Invitational döntőn, vagy a Majorökön jellemző, vagy például volt már több magyar bajnoki döntőn is. Ventilation, Ádám. Ez az a site, amit ha nem nyernek az N6, akkor mennek alsó ágra, és holnap is játszaniuk kell. És ez az a site, amit hogyha megnyer a Nevermore Gaming, akkor első csapatként jutnak be az MNEB-re. Holott közel sem ők a legnagyobb nevek, amikor kérdezték, hogy ki jut be szerintünk, akkor leinkább Team Plague-gel és Budapest 5-val dobálóztunk ilyen nevekkel. Egyébként most így megsúgjuk a nézőknek, hogy például a Nevermore Gaming és a Nice Gaming is olyan csapatok, akiket tényleg, őszintén, az MNEB mezőnyébe vártunk. De azért azt nem hittük volna, hogy Nevermore Gaming lesz az első csapat, aki, hát igen, gyakorlatilag elsőként jut be az MNEB-re. Erről még nem is beszélhetünk természetesen konkrét tényként, ehhez még kell nyerniük legalább egy kört. Egyszerűnek hangzik, azonban sokkal nehezebb lesz ezt kivitelezni ennél. Rage feles! Nem tudom miért el Rage-et. Gyanítom azért nem smoke-ként akarsz pompíkelni. Ablakon keresztül lőtték el, véletlenül talán? Vagy egy csapattársa, lőhette el, félig valami hasonló lehetett akár. Impacttal találta el lepi véletlenül, vagy ilyesmi. Ez esetben pedig, hogyha tényleg lepi találta egy impacttal, még bónuszként valóban egy Q-val is farba dobja. És Ghostic Archives-ban ugyanaz a védelem a Nice Gaming részéről fent. Minden erővel, mind az öten fent a Nice Gaming játékosok. Úgyhogy lent van a szájtjuk. Fordírnek, meg van a kill fantazira, és nyílt most már a fal is, úgyhogy jelenleg talán mindenféle szempontból előnyben a Nevermore. Az első drónt elpusztítja Lepi, érkezik a második. Hárman Archives felől a Night Gamingesek, és Lepi is húzódik visszább. Ő is le van már zónázva, Armory nyugati része fölött gyakorlatilag van kontrollja a Nevermore-nak. Sandwich ablakot pedig tartják, így Lepi visszahúzódni se fog tudni nagyon. Közben visszérkezik az első játékos, Sight-ra Hozé pusholhat. Igen, még mindig hárman fent és egy Sight-on. Hozé egy kicsit tanácslan természetesen, lehet, hogy alulról nézik ugyanúgy, ahogy ő vagy csapattársa nézte ugyanezt a szöget. Dubu is droppolhat sem, visszérkezik a Smoke is. Lepi egyedül, ő azonban átrotál Holvey-re. És ez talán most az okos döntés a Nice Gaming részéről. Öten fent továbbra is a Nevermore Gaming játékosai. Edem időközben megérkezik ablakhoz. Vehicle Customs ablak becsületes neve, fontosabban a kinti rész, ahol most Edem áll. Nagyon izgalmas egyébként, hogy mi fog történni a következő 50 másodpercben. Tényleg ezen egy MNEB szereplés most ezen a körön, és ha a Nice-nél, akkor még a következőn is. 40 másodperc. Lehet, hogy ennyi az, ami elválasztja a Nevermore Gaming-et az MNEB alapszakaszától, bár azért ahhoz Ghosticnak is lesz egy-két szava, mi több Ghosticéknak, hiszen Rage is egy remek angle-t tart, Lepidus érkezik a flankre, Ghostic pedig felpusolta a Central Stairs-t. 20 másodperc kell, hogy jöjjön az execution. Beugrik Ghostic Armory-ban, itt van a balján Edem, Edemé a kill. Tubu és Lepidus mindössze életben, Tubunak megvan egy. A második nincsen, mert felülről tartják. Egyedül van Lepidus, a szerfélisten. Lesz-e ő a legnagyobb hőse ennek a mai napnak? Úgy néz, hogy egyelőre igen, megvan neki Edem skalpja. Aztán el kéne kezdeni tenni a diffusert valami safe spoton Herónak. 1v1, és ezt a kört megnyeri a Nice Gaming. Lepidus, hajadik kill ez a szertől. A szerb félistentől. És elmegyünk egy 15. körre a mérkőzésen, és biztos, hogy 8-7 lesz az eredmény. De vajon kinek? 23 kill közben Lepidustól. Wow. Ghostic követő 11-el. Ez tényleg ember feletti teljesítmény egyszerűen, és ez is 1v2 vagy 1v3 volt, hogyha jól láttam Lepi részéről. Azonnal megnézzük, hogy 1v mennyi volt. Én is 3-ra emlékszem, azt hiszem.
akkor itt figyeljük. Tehát megvan Adam kije, aztán pedig érkezik Lepidus ideje, és ez egy 1v3, igen, itt levi vissza 1v1-re. Hero pedig, amikor már teszi, akkor nincsen túl sok lehetősége. Ugye vagy végig teszi, vagy meghal, végül meghalt. Úgyhogy 7-7, elmegyünk teljes távolságig. Nem csak azt, hogy az összes pályát lejátsszuk, de az utolsó pályán az összes kört lejátsszuk ezen a mérkőzésen. Azt hiszem, hogy ezt a meccset még sokáig fogjuk emlegetni. És talán a kvalifikáció leghosszabb mérkőzése lesz ez. Legalábbis nagyon magasra teszik azt a bizonyos leverendő létet, ami ahhoz kell, hogy egy ennél is hosszabb mérkőzést játszanak a csapatok. Hozé lent egyelőre egyedül, és a Nevermore Gaming egy ugyanolyan védelem megcsinálására készül most, mint amit csinált a Nice Gaming gyakorlatilag. A Nice Gamingnél pedig érkezik Ash Tubu révén ezúttal is. Lepinél az a bug, amivel a 23 killből már 10-valahányat lőtt. Nem tudom pontosan, hogy hogy oszlik meg támadóban, illetve védőben. Alapkamot kilövi Lepi, aztán érkezik fentre. Hárman? Hárman fent végül is a Nevermore Gaming játékosai, ketten pedig lent. Róla sorban. Van mute a Nevermore-nál. Ezt ki kell szednie valószínűleg Lepinek, mert gyanítom, főbeneti ajtóba rakott azért egy Overlordot, amit... Az is egy jó engolnyitás Hozétól, bár nem visszalőhetetlen. Azért, amikor ilyen nagyon szűk engolokat látunk, általában a casual játékos azt mondja rá, hogy hú, ez egy nagyon one-way angle, vagyis csak az egyik irányból dominálható igazán. De ez már nem az a szint. Folyamatosan azt látjuk, hogy lehetetlen engelőket lőnek vissza a játékosok, úgyhogy ilyenre már nincsen annyira, nem is tudom, példa. Bejött egy gránát is Lepidustól, de sőt a második is, de nem talált meg senkit. Fordír nagyon... Hát azt nem mondom, hogy nagyon kevés HP-t vesztett, de nem tragikus. Fordír az egészet. Én nem tudom, hogy számítanak-e. Adam is kiszorul. Tubu közben Injurban Flash végez Ghostikkal, Tubu két lábra áll mindeközben. Nincs lép bele a Boomindba, azonban ezt fentről Hozé már nem nézi. Tubu a bejárati ajtónál is meghal. Tubu keresztbe lövi őt Flash. Hatalmas megmozdulás Flash-től. 5 a 3 ellen, egészen mostanáig Rage lövi vissza Hozét. 4 a 3 ellen most már. Rage megérkezik fentre. Fordír a C4-gyel. C4-gyel. 4 a 2 ellen. Hölgyeim és uraim, mi lesz a végkimenetele ennek a mérkőzésnek? Lepi feje felé lőnek. Fejét azonban nem találják el. Lepi ezt a tűzharcot simán megnyerheti és meg is nyeri Heróval szemben. A szerb félisten, ahogyan emlegettük akár már mi is egy párszor. Mind a ketten tudják az alibi pozíciát. Adam azonban ellövi Rage-et is. Adam ellövi Lepidust is. A Nevermore Gaming bent van az M-neben, hölgyeim és uraim. Ott van az NMG az alapszakaszban, és játszhat majd egész tavasszal és még nyár elején is a KNTH Magyar Nemzeti Esport Bajnokság második szezonjában. Ők az elsők, akik bejutnak. Egészen elképesztő teljesítmény tőlük, és bizony megérdemelt az a győzelem, mert ezt szó szerint kiizzadták. Adam az MVP, de azt hiszem, hogy teljesen jelentéktelen az, hogy kinek mennyi kije van, kinek hány pontja van, úgyhogy ne is nézzük ezt, hanem fontos dolog, az egyik az, hogy megvan a Nevermore, mint az első bejutó, ahogyan ezt már mondtuk, és nagyon fontos, hogy a Nice nem kiesett, hanem leesett az alsó ágra, szóval lehet, hogy ők is bejutnak, viszont ők maximum ezt holnap tudják kiharcolni. Van viszont kettő csapat, akik még ma kiharcolhatják, vagy ma megvan az esélyükre, hogy bejussanak az alapszakaszba, ez a Budapest 5 és az NGG, hamarosan az ő BO3 szériájukkal folytatjuk.